Készen állsz a hullámokra? En Toscana. Wow. Találjátok ki, hogy ez itt mennyibe került. Sziasztok! Ma elindulunk visszafelé, de előtte útba ejtünk még csomó dolgot a Gardatónál, és akkor Como felé vesszük az irányt, ott valószínűleg megállunk pizzázni, és vásárolni is elmegyünk, hogyha már itt vagyunk Olaszországban, hiszen itt sokszor nagyon jó árakon vannak a termékek, tészták, olívaolaj, sajtok, stb. És a Tomi is már megérkezett. Na, induljunk akkor, és fedezzük fel még, amit még nem sikerült. És akkor most már itt vagyunk a Colombare di Sirmione félszigeten, itt álltunk meg a legvégén, ahogy a várhoz fel lehet sétálni. Van itt egy gyönyörű szép park középen, gyönyörű virágokkal, hatalmas nagy fákkal, jó árnyékot adnak, meg tudtunk mi is árnyékba állni a kocsival, és akkor az Easy Parkot pedig beaktiváltuk. Nem olcsó a parkolás, 1 óra parkolásért 4 eurót kell fizetni, és akkor most mi innen fogunk besétálni. Érdemes itt ezen a részen, a félszigetnek az elején leparkolni, mert utána már tovább amúgy se tudsz menni, és akkor innen szépen a tónak a partján be tudsz sétálni majd a várig, amit mi most meg fogunk tenni természetesen. Amúgy gyönyörű ez a környezet, szépek a virágok, árnyék van itt a tónak a partján is, és én csak szeretem nézni, ahogy itt hajóznak. Mi is szeretnénk már nem sokára elmenni egy kis hajótúrára, mert ugye mondtuk, hogy most már megvan a hajós jogosítvány. És ez a srác most 3 ilyen kis motoros lélekvesztő hajóval fog leparkolni. Lehet, hogy a szigetnek a másik részéről, vagyis hát a félszigetnek a másik részéről hozta. Megnézzük, hogy mennyibe kerül, de hát nagy általánosságban az oldalukon ilyen 100-200 euró per óra. Van, hogy 1 óra 80, 2 óra 140, és benne van az üzemanyag is. Hát nem mondanám, hogy annyira rossz áron van. Nincs rossz áron amúgy szerintem. Egy egész napra 400 euró, nyilván az egész nap azt szerintem 8 órát takar. Most elgondolkodtunk rajta, hogy mi lenne, hogyha így mutatnánk meg nektek. Igen, mert az interneten teljesen más árakat találtunk. Sokkal drágább, aha. Egy ilyen gyűjtő oldalon néztük, és csak ezekre a tipikus motoros csónakokra kerestünk rá, ugye, amihez feltétlenül kell a jogosítvány, meg privát emberek adják bérbe, de ez most így eléggé tetszetős ár. Főleg itt ezen a gyönyörű részen, hogy nézzétek meg, hogy itt van a vár, és milyen nagy élmény lenne nekünk ezt a félszigetet így egy kicsit körbehajózni. Igen, és úgy mutatnánk meg nektek, hogy itt körbe mennénk. Mert ugye ez ugye belenyúlik itt a Gardatóba, és ugye itt a vár is. Most ezen gondolkozunk, megnézzük itt a másikat, hogy ott milyen árak vannak, itt a másik bérlőnél, és akkor visszamegyünk szerintem a kocsihoz. Hozunk vizet, naptejet, ja. Meghosszabbítjuk a parkolást. Hát az, igen. Na, meglátjuk. Ez király lenne amúgy. Milyen hatalmas nagy citromok vannak itt. És abban biztosak lehettek, hogy ebben van lé is, tehát nem így kb. Ekkora a héja. Nézzük akkor meg itt az udvart, meg a várnak a belsejét. El kéne mennünk igazság szerint azért WC-re is, és akkor, hogyha mindezeket sikerül megoldanunk, akkor utána megkérdezzük itt a hajós embert, hogy akkor van-e szabad hajójuk. Hűvös kis sikátorok vannak itt is a faluba, vagy nem is tudom, hogy nevezzem ezt a részt. Nagyon kellemes, csöndes.
És ez az erőd a Castello Scaligero di Sirmione, ami egy úszó erőd, hiszen Olaszországban ez az egyetlen olyan erőd, amit konkrétan víz vesz körbe. Ez a 13. században épült, és ez az erőd a Scaligeri családnak, egy verónai családnak a tulajdona volt. Ez a félszigetnek pedig a másik része. Olyan, mintha az ember egy ilyen tengerparton lenne mondjuk Horvátországban, mert ugye ott jellemzőek ezek a betonos tengerpartok, főleg ott a magyar határhoz közelebbi részeken, így van az Isztrián pontosan, és akkor, itt lehet, van ezen a kis részen egy kis beach, el lehet akár menni fürdeni, bár most eléggé hullámzik a tó, akarom mondani, tenger helyett. Igen, de itt is bemennek a vízbe, ez egy kisebb strandrész, és akkor rögtön itt van a WC. De elrepültek a kacsák, azt a mindenit. Azt vettük észre, hogy vannak ilyen nagyobb terek, ahol vannak éttermek, fagyizók, de a sikátorokban is vannak amúgy fagyizók, és azért magasabbak az árak, mint például Verónában, ahol tegnap voltunk. Mert a főételek ilyen 22-28 euró körül vannak, egy kis gombóc fagyi pedig 3 euró, tegnap pedig egy nagyért fizettünk 2-t, és nagyon finom volt. Verona legjobb fagyizójában. Ha nem láttátok azt a videót, akkor nézzétek meg. Na, megvan a hajó. Úgy döntöttünk, hogy akkor egy órára elvisszük, és hát kaptunk egy kis fejtágítást, hogy mire kell odafigyelni, hogy kell menni. 300 méterre a parttól kell eltávolodni, ugye ezt tudjuk, illetve ugye 300 euró a kaució, vagy az útleveledet itt hagyod, és akkor 80 euró per óra benzinnel együtt. És akkor most meg fogjuk ezt a kis félszigetet kerülni. For lift down engine in the water, this is the bottom. Okay. But during all the trip, engine always in the water, okay? So don't touch, never. This and this, okay? Now it's okay. Free gear, forward, neutral and reverse. For change, red button, minimum speed and max speed, and you go forward, okay? Yes. In neutral position, but stop, reverse, minimum, maximum, and you go back, okay? Okay. This is the key for start the engine, but the engine starts always and only in neutral position. If you are in forward or reverse, it doesn't start, okay? This, right go right, left go left, like a car. 4 box, under pillow, life jackets, white box on the corner, that's anchor. Okay. White box on the corner. In this box you can put your things because it's waterproof. In this box, sorry madam, there are both documents, okay? If police stops you, this document and your yellow contract, okay? Very important, okay? When you exit between 2 pillars, red and green, okay? Red and green, exit here at minimum speed. When you come back, same way, same speed, we jump on your boat. They're outside, the yellow one, right? Yeah, after that, outside, okay? Okay. When you come back, same way, same speed, we jump on your boat, we park for your boat in the port, okay? Okay. This QR code manual on safe navigation, this QR code digital map with all the information, our number, Bluetooth connection, you can connect by your phone and play some music, okay? Okay. Okay, when you are ready, you start the engine. Any question? Not in the moment. When Do you have you're any question? And from now it's 1 hour, right? Yeah, when you leave, we waste the time, okay? When you are ready, you start the engine. Good. I push you in the middle and after that you can go, okay? Okay. Start the engine. How many hours you do? 2? One. One? One, Okay. just See you do a at small 1:10, round. okay? Yes. Start the engine. Okay? Now I push you in the middle and after that you can go, okay? Okay. Bye guys, have a nice Ciao. Szóval ezek között a bóják között kell kimenni, jelzik az utat, ugye a nyílt rész felé, és ezekre mindig nagyon oda kell figyelni, mert sok mindent jelezhetnek. Akár azt is, hogy mondjuk búvárkodnak, az átont jelezhetik. Igen, és biztonságos távolságra kell elmennünk a parttól, hogy egyáltalán full gázt adhassunk,
még kicsit gyorsabban mehessünk, illetve a strandoktól is megfelelő biztonságos távolságot kell tartanunk. Most egy megint más perspektívából fogjuk megnézni a szigetet. Látjátok, ahogy elhagyjuk ezeket a bójákat, ott már ki lehet kanyarodni a nyílt víz felé, és lehet gázt adni. Most itt egy picit megállunk, mert jön a hajó, ez egy komp, amelyik a szárazföldről elvisz téged a félszigetre. Tehát itt ebből a két pontból, onnan balról, itt fog kikötni. De szerintem amúgy sokkal jobb nyilván egyénileg menni. Készen állsz a hullámokra? Most pedig elérkeztünk a Jamaica Beachhez, amiről sokan azt mondják, hogy ez Olaszországnak a kis Margit szigete, Maldív szigete, hiszen olyan ez a partszakasz, egy kicsit köves és nagyon ilyen egzotikusnak tűnik. Nagyon sokan szeretik, főleg nyáron, mert rengetegen vannak, rengetegen úszkálnak most is. Na milyen? Marha jó. Nekem nagyon tetszik, ez egy annyira jó élmény. És most van először videó megörökítve, mert ugye eddig csak gyakoroltál ott Svájcban. Igen. Meg Horvátországban. De ezt ti is ki tudjátok amúgy próbálni, szóval ehhez a mérethez, itt a Gardatavon még nem kell jogosítvány. Szóval ha ide eljöttök, gyertek el, és vigyétek el a csónakot, elmondják nektek, hogy mire kell odafigyelnetek, és ezt a kis csónakot el tudjátok ti is vinni, és fel tudjátok fedezni nem csak a félszigetet, hanem fel tudjátok fedezni akár egy egész nap az egész Gardatavat, és egy felejthetetlen élmény lesz, amit meg tudtok majd örökíteni. Nézd meg, milyen érdekes az a strandot, olyan, mintha egy ilyen lakatlan szigeten lenne egy gyönyörű szép strand. Igen, pont erről beszéltem, hogy ez a Jamaica Beach, ami hasonlít a Maldív szigetekre. Nagyon szép ez a része is Olaszországnak. Adok gázt. Megérkeztünk ahhoz a részhez, ahol elsétáltunk, itt jöttünk ki a partra. Itt volt a WC, és ugye itt van ez a gyönyörű szép bár. Most a Mercia hajós kapitányunk, kérem szépen, átjövök erre az oldalra. Vigyázz! Pofára ne ess! Mercike, Eltávolodunk a partoktól. gázt ad. Ó, de megyünk! Oda nézd! Ezek komoly dolgok ám! Kicsit lelassítunk. Nagy hullámok jönnek. Ez komoly! Nyomhatjuk, kapaszkodj! Kapaszkodj! Igen, kapaszkodok. Ilyen gyorsan még én sem mentem. Persze. Nyomatja neki a kicsiket. Most lelassíthatsz. Miért? Mert ki fog esni a kamera a kezemből. Akkor légy tedd le és ülj le. Az utasoknak le kéne ülni, bocsi. Azért úgy hasítunk. Kérem szépen, jön szembe egy Elindultunk visszafelé. Igen. Na milyen? Megéri? Ez, srácok, ha valami, akkor ez
megéri, és higgyétek el, hogy családdal eljöttök ide, akkor felejthetetlen élményetek lesz. Fantasztikus! Főleg, hogyha több személy van, mert igen. Itt elfértek körülbelül 6-an. Kibérelhetitek akár egy egész napra, és akkor nem kell itt a tömeggel lennetek igen. a szigeten. És tök jó árnyékba vagytok. Csak akkor kell kimenni a napra, hogyha napon akartok, vagy nap alatt akartok lenni. Fantasztikus! Nem is kell gyorsan menni, bár ez nem olyan lélekvesztő, szóval tud tényleg tök gyorsan menni így a vízen ez a hajó. 40 lóerős. De igen, de mi ezt élvezni akarjuk, és ahhoz nem kell a sebesség, hanem csak egyszerűen így mész, és jól érzed magad. Thank you. Bella. Everything good, guys? Yes, it's everything good. It was amazing, thank you so much. Thank you, guys. 1,53-ba kerül most itt az olaszoknál a dízel, ennél a kútnál. Szerencsénk van, mert eddig 1,61-ért láttunk. Azért számítanak itt a centek ilyenkor, mikor tele kell tankolni a kocsit. Megérkeztünk Bresciába, ami egy kevésbé ismert észak-olasz kisváros, rengeteg látnivalóval, és ki is néztünk egy fagyizót, ami egy igazán nagyszerű fagyizó, kézműves. Nincs olyan sok értékelése, mert ez egy ilyen kis családias hely. Azt írták a séfekről, hogy hát leírták, hogy hol tanultak, hogy hol szerezték a fagyi, vagyis a zselátó készítésének a magasfokú tudását, hol gyűjtötték össze, és nincs nagy választék, viszont amiük van, az valamilyen fantasztikus ízvilágú, úgyhogy már így erre megjött az étvágyunk. Szerintem beszélnek az ízek, de azt majd megállapítjuk, hogy igazából milyen. De előtte kérsz egy rágót, Tomi? Tessék, kérsz? Kérsz egy rágót? Majd fagyizás után, tedd el nyugodtan. Itt van a kicsike. Ribera Gelatónak Ribera Gelato. Szerintem semmivel sincs kevesebb választék amúgy, mint tegnap a Verónaiba. Te nem láttad a másik helyet, amit kinéztem. Ott kétszer ekkora pult volt. Nem baj. Tehát, ja. Itt is 2-be kerül amúgy egy gombóc. Igen, pont ezért néztem. Buongiorno, signor. 2x3. We would like to try maybe one signature from you. Okay, the signature is the cream, I think. Okay, I would like to try the cream. The cream and the almond is very typical here. Okay, so for her is the peach and the limon. És még mit? 3 tegyél. Okay, for her is only 2 scoops. So the peach and the lemon, and for me 3 scoops. Wow. Where are you guys from? Originally from Hungary. Okay. Are you here on a holiday or? Just to visit a city, tomorrow we have to work. Hogy micsoda? Nagyon finom, nagyon krémes. Annyira finom, hogy én ilyen zselátot még az életben nem ettem. Komolyan mondom. Semmihez sem fogható. Tehát nem cukros, hanem csak a gyümölcsöt érzem. Csak a gyümölcsöt. Megkóstolod? Ja, jó. Most beestem a csapdába. Hú, basszus kulcs. Úristen, ez nagyon finom. Visszaadom, nem, különben megeszem. Szóval itt vannak a séfek, azt mondja Merci. És a kutyának van kitéve tál. Nem kér csak 8 eurót az 5 gombócért. A 10 helyett. Ugye 2 egy gombóc. 8-at fizettünk, meg is lepődtünk. Azt mondta ajándék. Menő. Gyere, üljünk. Ja, és a töltsérél se kért külön pénzt. Mert ugye mézes töltső, de itt szerintem benne van. Ez itt pedig már a belváros. Vége van a siestának,
jönnek vissza a dolgozók, és akkor nyomatják még a munkát estig. Most, hogy ehhez a részhez érkeztünk, ez nekem már így nagyon ismerős. Ez alatt, az árkádok alatt biztos, hogy már sétáltunk. Igen, nagyon ismerős. Itt van a nagy színház, ez a sétáló utca, és mindjárt irányba vesszük a dómot. Mit szólsz hozzá, hogy milyen kedvesek itt? Nagyon, igen. És nem rámenősek. Ez már egy kevésbé turistás hely, és annyira észrevehető a különbség, hogy álltunk egy bolt előtt, néztük a szemüvegeket, mert sokszor itt Olaszországban olcsóbbak, főleg, hogyha 2-t veszel, adnak rá kedvezményt, sehol máshol nem kapod meg szerintem olyan olcsón, mint mi itt sokszor. És akkor álltunk a bolt előtt, és akkor kinyitották az ajtót, mondták, hogy menjünk be, mosolyogtak. Igen. És mondtuk, hogy keresünk egy típust, mondták, hogy ne haragudjunk, az nincsen, és nem voltak megsértődve, hogy nem mentünk be, mosolyogtak, és akkor igazából ennyi. Ez is milyen guszta már, úristen, étterem, és külön van egy borszekciója is, lehet borokat venni, de amúgy enni is tudsz. Nyilván, ha megveszed a bort, akkor tudsz belőle inni. Nagyon extra, és itt vagyunk a város központjában. Ez itt a Piazza della Loggia, a Városházáról kapta a tér a nevét, ami itt van mögöttem, ez egy márványépület, és a mai napig itt dolgozik bent a polgármester, illetve még híres itt az az óratorony, ami egyben napóra is. Aztán egy esemény is fűződik ehhez a térhez, amikor 1974-ben volt itt egy antifasiszta tüntetés, és valaki robbantott egy bombát, 8 ember sajnos életét vesztette, és hogyha mindjárt oda megyünk, akkor meg fogjuk nézni a golyónyomokat a falban, illetve azt az emléktáblát. Látjátok ott azt az üres mezőt itt a boltív felett, vagy a kapu felett? Na, ott régen Szent Márknak az oroszlánya állt, ugye ez a Velencei Köztársasághoz tartozott szintén ez a város, tehát annak volt a jelképe, és azt még annak idején Napóleon katonái leverték, és ez is egy ilyen kis különlegesség, hogy tehát azóta is ott van, nagyon furcsa, hogy üres, de ez a története. A toronynak az órája az nem csak az időt mutatja, hanem hogyha jobban megnézitek, akkor a hold fázisait és állatövi jegyeket is, és olyan pontos a szerkezet, hogy a 16. században csillagászati számításokhoz is használták. Átszöktünk a sikátoron, és itt is vagyunk a dómnál, csak még azt kell kitalálni, hogy ez a régi, vagy pedig az új. Nagyon sok látnivaló van itt most egy képen. Szóval kezdjük akkor balról jobbra. A téglás épület az a régi városháza. Ugye itt működött a Brescia központja, és innen irányították az egész környéket. Aztán mellette láttok egy kő harangtornyot. Ez egy középkori, az egyik legmagasabb a városban egy harangtorony, és a Pegol nevű harangról kapta a nevét. Innen adtak jelet, hogyha tűz volt a középkorban, vagy fontos eseményekről, vagy hogyha a várost megtámadták. Aztán az új dóm 17. században, hatalmas nagy, fehér falai vannak, patinás a kupolája, és ott mögötte, hogyha mindjárt sétálunk oda tovább, az pedig a régi dóm, egy kör alaprajzú dóm, román stílusú, a 11. századból. Annyira csodálatos ez a város, és itt az új dómnak a tetején ezek a gyönyörű kidolgozott szobrok, szökőkút, tényleg itt akármerre nézünk, ezek az épületek, ezek a falak biztos, hogy mesélni tudnának. Nagyon régi épületek, és ezért is imádjuk úgy ezt az országot. És ez pedig már itt a kapitóliumi templom, ami azért különleges, mert Krisztus után 73-ban Tiberius császár építette, és ugye itt van előtte egy fórum, gyűléseket tartottak, és az épület a római fórum központja volt, ahol Jupitert
Junót és Minerva isteneket tisztelték. Érdekessége, hogy az oszlopok itt elől, azok részben eredetiek, részben pótoltak. Ugye látjátok, hogy melyik az eredeti, ugye? A fehér színű, és a téglával kirakott azokat pótolták vissza, ugye ezeket a darabokat találták meg, és több évszázadon keresztül ez a kapitóliumi templom a föld alatt volt, azért is tudott ilyen jól megmaradni, ez a legjobban megmaradt kapitóliumi templom amúgy, és természetesen ez is az UNESCO világörökség része. Ami még hozzátartozik ezekhez, hogy a 19. századig nem is tudták, hogy ez itt áll. Ugye a 19. században volt egy hatalmas nagy földcsúszamlás, és akkor bukkantak rá, hogy az épületnek a részei kiálltak a földből. Most akkor bejöttök velünk ide az Iperbe vásárolni, jó? Válogatjuk a zöldségeket. Ebből a Bertolliból fogunk vinni, ez a legjobb. 1 liter 4,45-be kerül. Tomi már serényen pakolja a húsokat, ezek mennek a fagyasztóba. Ez a rána tészta is most akcióban van, úgyhogy veszünk nem ilyen húsisat, hanem ilyen gombásat. Vettünk már Birra Morettit, akkor most nézzük a citromosat, amit én szoktam inni. Van ilyen dréher is itt is. Birra Moretti, meg Peroni. Na melyik legyen? Szerintem mindegyiket kóstoljuk. Veszünk parmezánt, már nincs sok. 2 lehet belőle összesen venni. Gyere a papához, meg a mamához. Jó. Egy ilyen 966 grammos került 956-ba. Mind a kettő konkrétan majdnem ugyannyi. 16-os Rio Mare 15 euróért. És akkor itt vannak a tészták, 1 kiló tészta 1,30-ba kerül. De azért szoktuk ezt venni, mert ez jó minőségű. Rustikus. Megvan a bevásárlás, és az Iper kártyával körülbelül 170 eurót spóroltunk. És játszunk egy kicsit, találjátok ki, hogy ez itt mennyibe került. Körülbelül megmutogatom, hogy mik vannak a kosárban mindjárt. És akkor a videó, itt lehet tippelgetni, írjátok meg kommentben, mire tippeltek, és a végén pedig elmondjuk, hogy mennyi volt a bevásárlás ennek a videónak a végén. Tészta, ez tele van. Tészta ott, oliva itt. Mosószer, mosogatószer. Ez 2-szer. Itt vagyunk Comóban, és most megyünk a kedvenc helyünkre. Nagyon szeretjük ezt a helyet, mert igazi nápolyi pizza van, és a helyiek jönnek ide főleg, mert különleges dolgokat lehet kapni. Amúgy ilyen pizzium Olaszország szerte található, és mindenhol fatüzelésű kemencébe készítik a pizzát. Azt mondtam, hogy különlegesebb, akkor ilyenekre gondoltam, és le van fordítva az oldal, hogy hámozott paradicsom, akkor ilyen finom gomba, grillsonka, fekete oliva, és van a toszkána, amit most kértünk. Azon szalámi van, szarvasgombaolaj, fiordi latte. Szóval itt szerintünk minden húsimádó és vegetáriánus talál magának pizzát. Igen. Hiszen tényleg nagyon különleges. Tehát ilyeneket még nem nagyon láttunk máshol, hogy ilyen pizzák vannak. Igen, úgyhogy ha Olaszország szerte bármerre jártok, van Verónában is, van Bresciában is, és bármelyik városba fogtok ilyen Pizzium nevű pizzázóhelyet találni. Mi több helyen eddig kipróbáltuk már, és soha nem csalódtunk benne. Igen, de csak akkor természetesen, ha nem találtok olyan nápolyi pizzázót, ugye, ami rajta van a nápolyi pizzázóknak a top listáján. Tehát ez legyen mondjuk egy utolsó megoldás nektek, mert itt biztos, hogy jó a pizza. Igen, ez így van. Viszont, hogyha találtok valami jó családi vállalkozást, akkor azt részesítsétek azért előnybe. Még ki is hozták nekünk, itt várakoztunk kint a külső teraszon, itt vannak a pizzák, lássuk. De jól néz ki. Mint mindig.
Aztán De éhes vagyok. Gyorsan köszönjünk el. oda néz. Nagyon extra. Szóval ennyi lett volna ez a mai videó. Reméljük, hogy azért tetszett, hogy tudtunk nektek is érdekességeket megmutatni. Amúgy a bevásárlásunk 250 euróba került, hogyha ezt tippeltétek, akkor igen, annyi, jól tippeltetek. Ügyesek vagytok, megveregetem a képzeletben a vállatokat, és akkor a következő részben találkozunk, amit még nem tudjuk, hogy hol lesz, de tartsatok velünk akkor, és iratkozzatok fel, nyomjátok meg az alpesi De ilyen kolombnak. finom illat van, ilyen szarvasgomba. Szóval nyomjátok meg az alpesi tehénnek a kolompját, és a következő részben találkozunk. A Discordosra felejtjetek, és hogyha tetszett ez a videó, ha úgy gondoljátok, hogy valamelyik ismerősötök jön Észak-Olaszországba, akkor igen, osszátok meg a videót, hát ha talál benne ő is valami érdekességet. Sziasztok, ciao ciao! Sziasztok! Like a shooting star.